Jó reggel, sziasztok! Holnap megyünk birkózni a GVF-hez Berlinbe. Úgyhogy arra gondoltam, hogy megörökítem nektek az egész hétvégénket, hogy hogyan néz ki ilyenkor, amikor megyünk utazni és birkózni. Most péntek reggel 6 van, úgyhogy megyek dolgozni, aztán később találkozunk. Most van körülbelül fél 5. Most fejeztem az edzés utáni táplálkozást, illetve a saját edzésemet. Körülbelül olyan 2 és 3 között szokott elmenni az utolsó vendég, és akkor utána szoktam beiktatni a saját edzéseimet. Naponta olyan 10-15 ember fordul meg nálam. Ma ez egy ilyen lájtos nap volt, 10 volt csak. Ami a saját edzésemet illeti, most átváltottam egy kicsit ezekre a magas ismétlés számú kardió jellegű edzésekre. Ugyanúgy kizárólag alapgyakorlatokat szoktam végezni, viszont azt vettem észre, hogy mostanában sokkal jobban elfáradok a mérkőzések közben, mint régebben. Ennek egyrészt az az oka, hogy a testsúlyom az most ilyen 100 kg körül mozog, illetve mostanában nagyon rámentem az alacsony ismétlésekre, ami rengeteg erőt hozott, viszont az állóképességem pedig rosszabb lett, és ezt nagyon sürgősen fel kell zárkóztatnom. Úgyhogy a mostani edzéseim olyanok, hogy a seggemben veszem a levegőt folyamatosan, de ez biztos, hogy hasznos. Jelenleg fél 9 van. Most érkeztem meg Renegade-hez, ahol megtartjuk a heti HCV-s szervezői megbeszélésünket, Ikarusszal karöltve. Mikor máskor, mint péntek este 9 órától. 4:12 van. Most végeztünk a kiváló megbeszélésünkkel, és neked még mi dolgod van mára? It's almost midnight. We have to shower and make our hairs even more balder than this. And getting ready for tomorrow's GWF Berlin thingy, and I'm gonna say all the things in English because you guys gonna watch it not just from Hungary but from all around the world. Yeah, definitely. Úgyhogy még hazamászunk és még zuhany, meg be kell pakolni. Pakolás, hajvágás, valami élelmet kell még szereznem mára. Szerettem volna elmenni szoláriumba, amiben még nem tudom, hogy mi lesz. És reggel találkozunk 6:30-kor. Jó reggelt! Szombat reggel 6 van. Tegnap olyan 1 órakor sikerült eljutni odáig, hogy lefeküdjek aludni. Természetesen sem összepakolni nem sikerült, sem a hajamat nem sikerült levágni, se semmi érdemlegeset nem tudtam már csinálni tegnap. Most értünk ki a reptérre, illetve most ültünk le táplálkozni. Nem mondanám, hogy olyan szíterítő a hangulat. I really need much more sleep than this, definitely. But we got a company. Usually we got booked like this. Let us introduce you. Audrey Bride, the one and only Hungarian female wrestler. Van egy nagyon fontos életmentő metódus a reptéren, aminek most is eleget teszünk, az pedig ez. Egy röpke órát késik a gépünk. Ezt úgy tudtuk meg, hogy valaki mondta nekünk a sorban valakinek, valakin keresztül. Majd amikor megkérdeztük, hogy esetleg ezt közlik-e hivatalos formában, azt mondták, hogy hát itt nem, hát majd ki lesz írva. Úgyhogy már egészen egészen a kapuból fordultunk vissza, úgyhogy visszajöttünk kávézni. 1 hour delayed and no one told us. No one. Only another passenger. No, most sikerült ideérni a géphez. Fél 10 után. It's totally free. I travel pretty much constantly. No, akkor most szálltunk le Németországban. Én nagyjából aludtam, azonban Had a really awesome conversation with a Krishna guy, and he was totally awesome dude. And
Thanks for all the advices and stuff. Szóval, hogy egy kedves krisnás úriemberrel, aki amerikai állampolgár volt, csak a felesége magyar, kedves tanmeséket mondott nekem, és szuper király volt. Adrián, a csomagtartóban ülsz. A csomagtartóban ülsz. A csomagtartóban ülök! A csomagtartóban! Oh shit! Oh, you papa just fell off. Servus Adrian, look at this. No már! Csinálj valamit! Figyelj, már itt táskám fog már meg! Szeretnél valamit mondani onnan a csomagtartóban? Igen. Szeretnék kijönni innen. Rajtam van 3 táska, meg 2 retikül, meg valami Kalaptartó van rajta. Rád van rakva a kalaptartó. Nem van rakva a kalaptartó. Szóval bennülünk az autóban, ami majd visz minket a reptérről, ha egyszer elindulunk. Fél 12-re érkeztünk meg körülbelül, úgyhogy igen, úgyhogy most remélhetőleg hotel, aztán megyünk a helyszínre. Oh shit, it worked. Oh god. Oh god. Look at this view. Boss! Fuck! Hopp, és itt vissza. I'm a wrestler. Megérkeztünk a hotelben végre valahára. A recepción eltöltöttünk körülbelül egy olyan 20-30 percet azzal, hogy nem tudtuk, mi történik, addig Audrey-ék kint várakoztak a kocsiban. A meccsünkről szintén fogalmunk sincs, hogy mi lesz, úgyhogy majd egyszer csak valaki közli, meg valaki megérkezik. De addig is alszunk egy 2-3 órát. Felkeltünk, lezamajaztunk és lejöttünk a hotelnek a recepciójához, ahol hamarosan felkapnak minket Szenzával együtt, ugyanis Szenza most érkezik a reptérről, és akkor megyünk a helyszínre. Szóval itt vagyunk már a helyszínen. Most lett vége a női műsornak. Kipakoltak az asztalra már a merch-öt, úgyhogy már csak arra várunk, megmondják, hogy mi a dolguk. Egy 4v4 elleni mérkőzésben leszünk. Birkózhatunk egymás ellen, ami ugye úgyse volt soha. Szóval majd jelentkezünk később valami hozzáfűzni való. Szóval Here we go. mindig fogad kell mosni a mérkőzés előtt. Brush your fucking teeth. Most van éppen a műsor fele, most van a szünet. Mi vagyunk a szünet utáni első mérkőzés. Egy 4-4 elleni mérkőzés lesz, amiről a nézők mit sem tudnak, hogy kik vannak benne, ugyanis ennek a meccsnek az így a reklámértéke, illetve az apropója, hogy véletlenszerűen, illetve nem véletlenszerűen, hanem meglepetésszerűen kerülnek bele az emberek, és akkor egy ilyen elég random összerakott 4-4 ember lesz benne, nők, férfiak vegyesen, szerintem vicces lesz, meg érdekes. Okay, so we're here, just finished our match. How was it? Super fun. Yeah, I really enjoyed myself with Martina. As always, it was like a 20-minute hell. Like I think we were supposed to go 12, right? 15 minutes. Whatever. Yeah. Went a little over, you know, because Egy kicsit túlfutottunk az időt, meg egy kicsit elszórakoztuk az időt. Igen, mindenki szórakozott. De jó birkózás volt, vicces Yeah, it was volt. wrestling actually, crowd work and wrestling. yeah. Jelenleg rég végeztünk, arra várunk, hogy valaki végre vigyen el minket étkezni. És mindig az van, hogy valaki eltűnik, aztán meg kell keresni, aztán visszajönnek, hogy másik ember megy el. Ugyanis ahányan egy hotelben vagyunk, annyian megyünk egy kis busszal kajálni, és utána mennénk a hotelbe.
De valaki mindig nincs meg, és ezért 1 óráig itt állunk táskával a vállunkon, és arra várunk, hogy eltakarodhassunk ebből a nyomorult épületből. Yeah, but it's like they don't understand. Audrey a csomagtartóban ismét ezúttal ülés nélkül. Can we turn it up? The volume. Yeah, drop it. Sweet. I'm sexy and I know it. Most van 1 óra. Most sikerült eljutni a kajádába. ahova több mint egy 1,5 órája indultunk el gyakorlatilag. És a kollégáink nagyon hangosak. Mutas körkorképet. És már is... Of course, first one. So that's what we're going on. Egyáltalán nem tudok csendben maradni, egyáltalán nem. Kurva hangos. 2:30 van. Szerencsére 4:30-kor megyünk a reptérre. És ahogy leszálltunk otthon, ilyen 8:30 körül hazamegyünk, táskacsere, és megyünk a dojóba, mert tiszteledzés van. Most van 3 óra. 3 fucking a.m. in the morning, and we could only sleep like, what, 2 hours? Not even 2 hours. 2 órakor... Milyen volt a csomagtartóban is? Szóval 5 órakor jönnek értünk. Szóval akkor ismét a csomagtartóban Audrey Bride. Yes, yes. Nem vicces, Dóri. Nem vicces. Megjöttünk a reptérre. Most van 3:46. Már eszegetünk, kávézgatunk. Aludtunk legalább egy 1,5 órát. Ellenben legalább olyan asztaltársaságunk volt, mint Shia Brookside, aki az öreg Brookside-nak a kis csemetéje, aki ugye a Performance Centerben edző. Ott volt Lana Austin, Session Moth Martina, aki ugye most Progressben birkózgat azért, meg OTT-ben. Ott volt Moose, aki ugye TNA, meg ROH TV champ. Ott volt Joe Hendry, aki most WCPW champ. WCPW champ. Meg Shana, aki szintén egy eléggé búkolt hölgy. Megérkeztünk Budapestre. Várjuk ismét a reptéri transfert, hogy ismét utazzunk valahonnan valahova. Hazamegyünk, cucccsere, és megyünk a dojóba. No, 1 óra van, most végeztünk a dojóban. Egy kiváló haladó edzés után, illetve haladó és a roster edzés után. Hogy vagy? Hogy érzed magad? Fáradtan. Úgyhogy a nap hátralévő részével megpróbálunk embert feladni magunkba. HCV, birkó, ilyenek. 5